Tokai Bor és Kultúra, ez a Tokai Borlovagrend Egyesület podcastje. Én Ripka Gergely vagyok, a podcast sorozat házigazdája, és itt van velem szemben dr. Szabó László, a Tokai Borlovagrend Egyesület viszonylag újdonsült elnöke. Beszélünk majd arról, hogy mi történt vele az elmúlt hónapokban, amióta elkezdte az elnöki programját. De László, kezdjük is szerintem ott az elején, hogy egyrészt miért vagyunk itt, miért pont ebben a stúdióban vesszük föl ezeket az adásokat. Hát, hogy miért vagyunk itt, ugye ez az első blogunk, ezt megpróbáljuk kipróbálni ezt a műfajt. Én bízom abban, hogy ez nagy siker lesz, és hogy sokan sok mindent megtudnak majd a Tokai Borlovagrendről. A helyszínnel kapcsolatban ez a Dzsábe Együttes stúdiója, és a Dzsábe Együttessel már nagyon régen, már kb. 10 éve én is együtt játszom vendégzenészként, és hát hatalmas nagy élmény volt, hogy már Amerikában több koncertturnén részt vettünk, az ottani műpának megfelelő helyen, a Kennedy Centerben is felléptünk, jazz fesztiválokon, és ebben a stúdióban is nagyon sok lemez készült, amin én is játszom. Ez nagy büszkeség, és hát nagyon örülök annak, hogy Égerházy Attila, az együttes vezetője rendelkezésünkre bocsájtotta ezt a stúdiót. Ezúton is köszönjük a Grammy stúdiónak, hogy itt lehetünk. És akkor csapjunk is bele. Én nem nagyon hallottam még olyanról, hogy Borlovagrend Egyesületnek lenne podcast csatornája, de amikor olvastam, hogy milyen terveid, célok vannak, amik itt megfogalmazódtak benned az elmúlt hónapokban, mint a Borlovagrend Egyesület elnöke, láttam, hogy rengeteg formabontó és újító ötlet van még a fejedben. Egyrészt milyen érzésekkel tölt el, hogy a Borlovagrend elnöke lettél? Mik lennének azok a legfőbb elsődleges célok, amiket megfogalmaztál magadnak, és hogyan indultál el ezen az úton? Hát nagyon komplikált a kérdés, és megpróbálom tömören összefoglalni. Van érzelmi elhivatottságom Tokaj-hegyalja iránt, édesapám Tarcali, nagyapámnak pedig borai voltak, nem jók, de igyekezett, a Tokaj-hegyalján, a Kopaszhegyen és a Fekete-hegyen Tarcalról volt neki bora, és gyermekkoromban rengeteget dolgoztam a szőlőben, én is nyaranta ott voltam, és próbált nagyapám is bevonni a munkába, és az a fajta elismerés bennem nagyon hamar kialakult, hogy mennyi munka, erő, vérverejték megy egy palack borba, amit utána élvez az ember, ez tényleg hihetetlen, és Tokaj pedig ugye egy világhírű helyszíne a borkészítésnek, a világ első eredetvédett borvidék, 1737-ben a világon először lett levédve a tokai eredet, és hát utána a karrierem során nagyon sokat találkoztam borral. Elsősorban, amikor diplomata voltam, ugye Washingtonban voltam nagykövet, ott hihetetlen gazdag és színes lehetőség volt arra, hogy bemutassam a magyar borokat, és ezek között a tokai bort is. Nyilván, ha az ember már több magyar bort mutat be, kötelező, hogy legyen közte tokai egy száraz és egy édesbor. Akkor mondhatjuk, hogy gyermekkorodtól kezdődően azért része, eleme, és aztán felnőtt korodban pedig visszaköszönt a tokai bor. Nagy felelősséggel jár egy ilyen komoly borvidéknek, a Borlovagrendjének az elnökének lenni. Mik történtek veled az elmúlt hónapokban? Nagyon sok felé jártál már elnöki pozícióban, aranyszínű sállal a nyakadban, sok ismerettséget kötöttél. Ki tudnál emelni ezek közül néhányat? Mik voltak azok a legfontosabb kapcsolódási pontok, amik mentén szeretnéd tovább építeni ezt a programot az Egyesületnél? Hát nekem 2015 is nagyon meghatározó volt, amikor a Borlovagrendnek tagja lettem. Egyébként Mádon avattak fel, és nagyon nagy megtiszteltetés volt számomra az, hogy ilyen hatalmas nevek, mint Szepsi István, és ott voltak, akkor ő volt az elnöke a Borlovagrendnek, és hát ez egy ilyen irigylésre méltó státusz volt nekem, hogy borlovakként valaki egyrészt jobban megismerheti önmaga is a tokai hegyvidéket, másrészt egy kicsit a borászokhoz közelebb kerülhet, személyesebbé válik az a kapcsolat, amit addig a borokon keresztül tartott, és hát utána a Szepsi István után pedig Stumpf István lett az elnöke a Borlovagrendnek. Hatalmas megtiszteltetés számomra, hogy ilyen nagy nevek után kerülhetek sorra, nagy a cipő természetesen, és próbálom ezt kitölteni, amilyen gyorsan csak lehet. És hát a legelső
dolog az volt, amit csináltam, ugye senki ne a saját fejéből induljon ki, főleg, hogy másik borlovagrendnek nem voltam még tagja korábban, hogy kérdezzük meg a tagjainkat, hogy mit is szeretnének csinálni, mik azok a lehetőségek, amiket még nem használtunk ki, mi az, amivel a missziónkat jobban el tudjuk érni. A missziónk egyébként az, hogy öregbítsük a hírnevét a tokaji borvidéknek, és hogy minél inkább ismertessük meg a világgal a tokaji borokat, tehát nem egy bonyolult dolog, természetesen a hagyományok tiszteletével, a régi szokásokat megismerve, betartva azokat a szabályokat és azt a rendet, amit létrehozott ez a borlovagrend, de ugyanakkor nagyon, nagyon nagy álmom az, hogy fiatalítsuk is a borlovagrendet, hozzunk be friss energiákat, és hogy ha minél több fiatal csatlakozik hozzánk, akkor nyilvánvalóan egy dinamikusabb alapra tudunk hagyatkozni, és a missziónknak megfelelő célokat hamarabb el tudjuk érni. Megkérdeztük a tagjainkat, egyébként egy modern eszköz, egy internetes kérdőív segítségével, hogy mit is szeretnének elérni, egyáltalán kik azok, akik aktívak, akik nem aktívak. Kiderült, hogy a tagjainknak a 2/3 vagy limitáltan aktívnak, vagy passzívnak sorolta be magát, és éppen ezért ez egy nagyon fontos dolog, hogy érdekes programokkal, olyan dolgokkal, ami érdekli a tagjainkat, mindenképpen húzzuk ki őket ebből a félpasszív vagy passzív helyzetből, és próbáljuk meg bevonzani őket aktív tagként az egyesületbe, illetve, hogy tudjunk olyan jellegű megjelenést a publikumnak is adni, ami által még több, még érdekesebb tagja lesz ennek a társaságnak. Tulajdonképpen mi nyitottak vagyunk arra, hogy ha valaki jönni akar, segíteni akar, és érzi azt, hogy milyen fontos az, hogy a tokaji bornak a zászlaját vigyük szerte a világban, mi mindenkit szeretettel fogadunk. Megkérdeztük a tagjainkat, nagyon sokan azt mondták, hogy logisztikai oka van annak, hogy nem vesznek részt gyakrabban a rendezvényeinken. Budapesttől 2,5 órányira van körülbelül Tokaj-hegyalja, és ha már bort kóstolni megy az ember, akkor egy minimum 2 napos programot illik csinálni, ha csak nincs egy olyan áldozat, aki elvállalja azt, hogy sofőrködjön egy kisebb társaságnak, és éppen ezért úgy döntöttünk, hogy egy budapesti lábat építünk a borlovagrendnek, ez sikerült is, és egy nagyon kedves régi kolléganőm, a Márton-Finai Dorottya elvállalta azt, hogy a budapesti programokat szervezi, és hogy a külföldi kapcsolatainkon keresztül megpróbálunk külföldi programokat és borlovagrendeknek a kapcsolat is behozni a munkába. Illetve, ami még érdekes volt a tagok visszajelzés alapján, az, hogy azok a programok, amik eddig is nagyon nagy sikerrel mentek, a tokaji tavasz, tokaji randevúk, és a nagy borárverés, ami egy pár éve nem volt, hogy ezeket is hozzuk vissza, mert nagyon szeretnék azt, hogy legyen folytatás, és ezekre mindenki kellemesen emlékszik, amik eddig megtörténtek, és bízunk benne, hogy nagy sikerrel majd a jövőben is tudjuk ezeket folytatni. Tokaji borvidék, ez csupa pátosz, meg a himnusz idevágó sor, a királyok bora, borok királya, ezek jutnak az eszünkbe, de ami szöget ütött a fejembe, amit mondtál, a fiatalítás egy nagyon fontos kulcs szó, és azt hiszem, hogy az emberek fejében talán ez a legnehezebben összeférő dolog, egy borlovagrend, ahol szépen talárba felöltözött, általában idősebb, pocakos, szakállas borlovagok sorakoznak föl, hogy itt a fiatalítás hogyan történhet meg, és voltak ennek is nagyon fontos állomásai itt az elmúlt hetekben, hónapokban. Erről mesélsz egy picit, hogy merre jártál, kikkel találkoztál, kikkel beszéltél, és milyen volt a fogadtatás? Igen, hát úgy voltam vele, hogy ha már fiatalítani akarunk, akkor miért nem kérdezzük meg a fiatalokat, hogy ők mit szeretnének, egyáltalán miért érdekelheti őket a bor, és különösen Tokaj. És a Tokaj-hegyalja egyetemen kezdtem, ott van egy nagyon ügyes csapat, akik bormarketinggel, borászattal, általában marketinggel, kereskedelemmel, turizmussal foglalkoznak, és nekik van egy klubjuk, és ott egy előadást tartottunk, a Grand Tokajnak a vezérigazgatója, ifjabb Götz István, és a borászok borásza, a Grand Tokajnak a főborásza, Ács Károly is csatlakozott hozzánk, és egy nagyszerű kóstoló kísérletében elmondtuk azt, hogy milyen terveink vannak, elmondtuk azt, hogy mi mire gondolunk, hogy a fiatalokat esetleg érdekelheti, rengeteg ötletünk van egyébként, ezekre majd később kitérnék,
És hát elmondtuk nekik, hogy keressük az ő társaságukat, és bízunk abban, hogy egyrészt a kreativitásukkal, az ötleteikkel, és fizikai segítséggel, akár rendezvények szervezésével is segítsenek bennünket, hogy minél izgalmasabb, minél fiatalosabb és energetikusabb programokat tudjunk csinálni. Ezután Budapesten a Budapesti Metropolitán Egyetemre is elmentem, és ott is egy nagyon izgalmas beszélgetésen vettem részt az ottani marketingklub tagjaival. Ott is kóstoltunk egy kis bort azért, ez nem volt senkinek ellenére, és már dolgoznak egy olyan koncepción, amit most ebben a hónapban fognak bemutatni, és bízom abban, hogy rengeteg ötletet tudunk majd használni ezek közül. És bízom abban, hogy más egyetemeknek a klubjaiba is el tudok menni. Ahogy az amerikaiak mondják, az alacsonyan függő gyümölcseket, ugye azt a legkönnyebb leszedni, tehát a borklubokkal kezdek, az egyetemi borklubokkal, és hát meglátjuk, hogy hogyan tudjuk tovább növelni azt a fiatal bázist, akiből még meríthetünk energiát, tagokat, ötleteket. És hát ott vannak a termelők is. A Tokaji Borlovagrendnek a 2012 óta tartó megújulásában mindig egyfajta kettőséget jelentett azt, hogy egyszerre a termelők felé is, meg a civil szféra felé is próbál megfelelni, nem feltétlenül ez a jó szó, de hogy volt mindig is egy ilyen kétirányú kapcsolatépítés, hídépítés. Mi a helyzet a termelőkkel? Ővelük mennyire sikerül szót érteni? Volt esetleg már ennek valamilyen fóruma, ahol sikerült leülni velük, megbeszélni azt, hogy milyen együttműködési lehetőség, akár programok, rendezvények szervezésére milyen kilátások lehetnek? Igen, nagyon szerencsésnek érzem magam, mert már az általános tagfelmérő kérdőív alapján kijött, hogy rengeteg felajánlás jött. Több mint a fele a válaszadóknak felajánlott valamit. Nagyon sokan azt, hogy szakértelmet tudnak adni, akár pénzügyi, akár marketinges szakértői segítséget tudnak adni. Felmerült az, hogy helyszínt tudnak esetleg biztosítani budapesti vagy tokajhegyaljai rendezvényekhez, és nagyon sokan bort is ajánlottak fel, nyilván a termelők, akiknek van tokaji bora, és ez annyira felcsigázta az érdeklődésemet, hogy nekik egy külön kérdőívet csináltunk, majd ennek az eredményeivel, a válaszok eredményeivel elmentem hozzájuk, és velük is beszéltem. Közel 50 termelői tagunk van a Tokaji Borlovagrendnek, tényleg kiváló borászok, és talán a legkiválóbb borokat ők csinálják Tokaj-hegyalján, és nagyon nagy örömöm volt számomra az, hogy ők is nyitottak arra, hogy elmélyítsük ezt a szövetséget a Borlovagrend és a termelői tagok között, és hogy próbáljunk egy olyan oda-vissza ható kapcsolatot létrehozni, ahol egyrészt ők is a missziónkat követve tudják a tokaji bornak a hírnevét vinni a világban, másrészt viszont a Borlovagrend is tud nekik kereskedelmi hasznot hajtani azáltal, hogy az ő termékeiket tudjuk promotálni az országban és az országhatárokon kívül. Ezért kialakult bennünk egy olyan kép, hogy érdemes lenne a Borlovagrenden belül is egy kicsit komplexebb struktúrát létrehozni. Én az egyszerűség híve vagyok, de ez a fajta komplexitás azért lesz érdekes, mert a különböző programok létrehozásában jobban személyre tudjuk szabni azt, amit csinálunk. Beszéltünk már az egyetemi hallgatókról, az ő számukra egy junior tokaji nagykövet címet hozunk létre, azok a junior nagykövetek, akik csatlakoznak hozzánk, azok a már korábban említett célok alapján segítik majd a Borlovagrend munkáját. Nekik ingyenes lesz a tagság természetesen, és bízunk abban, hogy ha elvégezték az egyetemet, akkor rendes tagként is csatlakoznak majd a Borlovagrend munkájához. Vannak ezen kívül a tiszteletbeli tagjaink. A tiszteletbeli tagok azok, akiket rangjuk, befolyásuk alapján egy nemzetközi borbírák például, vagy nemzetközi nagykereskedőknek a képviselői, akik nem fognak rendszeresen eljárni a rendezvényeinkre, és nem minden rendezvényre, de azért időnként elképzelhető, hogy becsatlakoznak, és az ő szakmai véleményük a tokaji borról nagyon komoly segítséget adhat nekünk a világban. Vannak ezen kívül a rendes tagjaink, akik évente eljönnek többször az eseményeinkre, eljönnek az avatásokra, a boros rendezvényekre, és bízunk abban, hogy egyre több lesz ilyen majd az országban szerteszét, illetve létrehozunk egy olyan támogatói tagságot, egy patronusi címet, ahol egy picit nagyobb éves összegért
privilégiumokat fognak kapni ezek a borlovagok, mint például névre szóló címkés borokat, ami egy nagyon különleges dolog. Nyilván ezt az ő ízlésüknek megfelelően. Egyedi tételekkel. Abszolút egyedi tételekkel, és hát ugye... Hozzáférést olyan dolgokhoz, amiket egyébként más nem kaphat. Így van. És a tokai borokban ugye ez nagyon különleges, hogy nem csak 1-2-3 évig eltartható, mint a legtöbb bor, hanem még a száraz borok is, a legkiválóbb minőségű száraz borok nagyon gyakran 10-15-20 éven keresztül fejlődnek a palackban. Ez egy csodálatos dolog. Az asszukról ne is beszéljünk, tehát azok gyakran 100-150-200 évig is kiválóan eltarthatók, és hát nagy öröm számomra az, hogy egy ilyen borvidéknek a borlovag rendjét én is képviselhetem. És létrehoztunk egy még magasabb szintű tagságot, ez az örökös borlovag tagság, ahol valaki egy jelentős szabad szemmel már jól látható összeg befizetése után örökös tagjává válik az Egyesületnek, és ők pedig tulajdonképpen egy örökbefogadást nyernek el valamelyik kiemelkedő borászatunknál, névre szóló hordót kaphat, akár egy szőlősort vagy 2, részt vehet a szüretben, részt vehet a bor házasításban, amikor mondjuk egy furmintot és egy házlevelűt házasítunk össze, és az ő ízlése alapján is elkészülhet akár egy személyre szóló bora. Olyan advanced reality, ilyen fokozott valóság jellegű programokat csináltunk, már többet is, már van 1-2 sikeres próbálkozásunk, ahol animációt csinálunk a boros címkének, és ez is egy nagyon izgalmas dolog. Személyre szóló palackok mellett tulajdonképpen egy saját filmet kapnak zenével, szöveggel, és ezekben a kis rövid videókban akár a borász tud beszélni a borászatáról, a dűlőről, ahonnan szüretelte a szőlőt, illetve a borról, hogy mit is érdemes benne érezni, mi volt a filozófia, és hogy szerintem mit lehet kiérezni a borból. Nagyon izgalmas dolgokat csinálunk, és én bízom abban, hogy ez nem csupán a kiemelt tagjainknak, hanem a többieknek is egy érdekes játék lesz majd. Ha a tokai borlovagrendről beszélünk, én azt gondolom, itt a megújulás elmúlt 10-15 évében a nemzetközi kitekintés az mindig is egy kulcs szó volt, kulcs kifejezés volt. Itt azért meg kell említeni azt gondolom Samuel Tinon nevét, aki ebben élen járt, és a motorja volt akár a nagy tokai borárverésekkel, tokai tavasz események szervezésével, hogy az árverés külföldön is legyen jelen, aztán később már nem is 1, hanem 2 országban. Milyen tervek vannak arra vonatkozóan, hogy ezt a nemzetközi lábat vagy lábakat tovább építse az Egyesület? A tagjaink visszajelzése alapján is egyértelmű, hogy ők is szeretnék azt, hogy minél nemzetközibbé váljon az Egyesület, és hát nagyon jó hír az, hogy Samuelen keresztül és nagyon sok más tagunkon keresztül is burgundi, bordói borlovagrendekkel, németországi, ausztriai, de amerikai borlovagrendekkel is kapcsolatba tudunk lépni. Én is fogom használni a nemzetközi kapcsolataimat. Ugye korábban külügyminiszter helyettes is voltam, és a világban nagyon-nagyon sok helyen jártam. Csak az amerikai megbizatásaim alatt kb. 60 borkóstolót tartottam magyar borok segítségével, és nagyon sok barátot szereztem a boron keresztül is, és én bízom abban, hogy ez egy nagyon nemes munka lesz, de ez nem is munka tulajdonképpen, mert szórakozás. Én nagyon-nagyon szeretem a kultúrált borfogyasztást, és bízom abban, hogy ebben az őrült, egészségtudatos világban is el tudjuk magyarázni azt a fiataloknak, hogy a kultúrált borfogyasztás az igenis egészséges, és természetesen az ember egészségére oda kell figyelni, a moderált borfogyasztás az nagyon fontos, hogy moderált maradjon, de az, hogy egy ilyen nemes, történelmi, hagyományú, de ma is élő és kiváló márka itt van a kezünkben, ez egy hatalmas lehetőség, és bízom abban, hogy minél többet tudunk tenni a tokai borászokért, a tokai bornak a hírének az elmélyítéséért, és hát, hogy minél több ember élvezhesse ezt a csodát, amit Tokaj ad számunkra. Csak még egy kérdés erejéig, hogy éveket töltöttél kint az USA-ban, ezt említetted. Ott te hogy láttad az évek alatt, vagy az ott töltött idő alatt, meg említetted, hogy kóstolókat is szerveztél, milyen ott az általános megítélése, akár Tokajnak, tokai boroknak, ismerik-e egyaránt az édes, a száraz arcát, hogyan értékelted ezt a kóstolókon keresztül?
A bor iránt érdeklődő embereknek a nagy része hallott már Tokajról, viszont nagyon kevesen kóstolták. És nem is nagyon tudják, hogy mit érdemes kóstolni, és mit érdemes érezni a borban. Én azt látom, hogy ha csak valaki elé tesznek egy pohár gyönyörű furmintot, vagy egy késői szamorodnit, vagy egy asszút, akkor arra azt fogja mondani, hogy egész jó. Viszont ha elmeséljük a történetet, hogy mit érdemes erről tudni, az, hogy egy vulkanikus talaj mit tud adni a bornak, az, hogy egy furmint milyen csodálatos szőlő, hogy valóban egy adott dűlőnek a szerkezetét is bemutassa, és hogy milyen csodálatosan tudja tükrözni a terroárt egy bor, az valami elképesztő. Az pedig, hogy egy szamorodni vagy egy asszú hogy készül, hogy az asszú tulajdonképpen nem csupán az egyik legnemesebb bor a világon, de a legmunkaigényesebb bor is, amit el lehet képzelni a világon. És számomra nagyon nagy élmény volt az, hogy a Trump Hotel, ami Washingtonban egy csillagokon felüli nagyon komoly hotelnek számít, az ő bor raktárukban, az első helyen, a központi helyen ott egy tokai asszú eszencia van, és a legdrágább boruk a listán az egy tokai asszú eszencia, ez is megmutatja a rangját. És én bízom abban, hogy azt, amit egy angol, egy amerikai, egy német borszakértő meg tud mondani, hogy hát igen, a tokai asszú az tényleg az édesborok királya, hogy ezt mi el tudjuk mondani hétköznapi embereknek is, és hogy tényleg ne az ünnepek bora legyen az asszú, hanem bármikor, amikor úgy érezzük, hogy valami finomat, valami jót szeretnénk inni, akkor nyissunk ki egy palack asszút, és elég csak egy-két kortyot inni belőle. Az a jó, hogyha az asszút kinyitom, akkor 1-2 hónapig az még tökéletesen el fog állni a pincében, más borokkal és hát 288 alkotóelemet talált benne a Debrecen Egyetem most nemrég, amiből több tucatnyi kifejezetten egészséges, daganatellenes és gyulladás ellenes hatású alkotóelem. Tehát tulajdonképpen most kaptam nemrég egy történelmi könyvet a tokai borvidékről, ahol az egyik kis reklámszöveg, egy nagyon aranyos reklámszöveg így volt, hogy nem minden gyógyszernek kell keserűnek lenni. Hát igen, a tokai bor az valóban gyógyszer, a tokai asszú az nagyon sokáig patikákban gyógyszerként is kapható volt, és én bízom abban, hogy mindannyiunk egészségére és örömére válik az a sok csoda, ami Tokajból kijön. És annyi minden kapcsolódik hozzá tényleg, úgyhogy ez a podcast adássorozat is tulajdonképpen ez hívta életre, és hát tagjaink köreiben tisztelhetünk rengeteg közéleti személyiséget, agykutatótól elkezdve, érdemes művészeket, rengeteg akár hazai, akár külföldi zenészek is, ha már egy stúdióban vagyunk, éppen tavaly a King Singers együttest avattuk, illetve Balázs János zongoraművészt, úgyhogy a terv az, hogy most itt a podcast adásokkal, és ez kifejezetten a hallgatóknak szólna, mindenféle olyan hozzánk kötődő tagot megszólítsunk, aki valamilyen módon így vagy úgy, de biztos, hogy kapcsolódik a tokai borvidékhez, így vagy úgy, de vannak történetei, meg itt a gasztronómia is szóba került, úgyhogy leplezzük is le szerintem az első, már a 0. adás utáni első vendégünket, aki Pintér Katalin lesz a Zserbóházból, illetve az Onyxból, aki biztos vagyok benne, hogy rengeteg izgalmas borételpárosítással kapcsolatos dolgot el fog nekünk majd mesélni, el fog mondani a saját nézőpontjából, és hát tervezzük azt, hogy másokat is megszólaltassunk, akit csak lehet a tokai bor kapcsán. Úgyhogy köszönjük szépen a figyelmet minden hallgatónak, és remélhetőleg minél hamarabb ezt folytatjuk a ténylegesen első epizóddal. Köszönjük szépen!